Sziasztok! Sok szeretettel köszöntelek benneteket a SmartFest Budapest és a Malternatív közös podcastjén, amit a Samsung támogat. Vendégeim Ricsi P. és Kuka MC, az Animal Cannibals. Szia! Sziasztok! Nagyon jó vendéglátó vagy, köszönjük szépen, én még vizet is kaptam. Igen, sőt, Ennek még örülök. kis snackkel is megkínáltalak benneteket. Bizony. A Ám magyar azt nem nápolét azt nem kértük, most köszönjük. Hát most még ebéd előtt vagyunk, azért tegyük hozzá, majd ha megettük a főzeléket. És rend a lelke mindennek, tehát még mindig tartjátok azt, amit anyukátok belétek nevelt, hogy édességet nem eszünk a Hát nem fölvétel fordított előtt. sor, így van, nem fordított sorrendben, hát azért Adjuk meg a módját. Értem. Jó, akkor adjuk meg a módját annak is, hogy elmondom, hogy az Animal Cannibalsről mit talált az internet. Pontosabban én mit találtam az interneten. Jó, és aztán Jó, mondjátok, hogy ez Tudunk, mennyire hallgatunk. valid. bólogatunk. Máté Péter díjas magyar rap hip-hop duó, Stim. stílus egyik magyarországi előfutáraként is szokták őket nevezni. Stim. Ez Wikipédia. Ezt még én írtam végig. Igen, nyugodt, folytasd. Ja, jó. Az együttes 1989-ben alakult, Stim. Igen, és tagjai Kuka MC, Koller László, én vagyok. Igen. és Ricsi P. Dósa Richárd. Ugye? Nem én vagyok. Szépen, szépen. Ez Szép? Ctrl-C, Ctrl-V-vel le. Nem, ez egyébként egészen egyszerűen a Vagy- ChatGPT Még ő is segítségével. segített. Figyelj, ez ma. De akkor ez most egész jól sikerült, mert volt már olyan beszélgetés, amikor a ChatGPT olyan 30-40%-ban találta el, hogy De az vagy a Puka egyébként már régóta ígéri egy ilyen 5-6 éve, hogy ír Frissítek. egy új Wikipédia szöveget. Mert Ezt már kezdjük unni. Igen, már egy Mert mindig így 5 éve konferálunk mondjuk. föl. Viszont, hát még nem készült el. Még nem készült el. Még nem készült el. Viszont ettől függetlenül a Wikipédia egy veszélyes hely egyébként. Tehát nagyon veszélyes hely, mert hogy ugye mi saját magunkról nem is tudunk igazából, nem tudjuk magunkat módosítani. Tehát hogyha valami rosszul kerül fel, nekem egyébként van, hogy néha átvált Rózsa Richárd a nevem. Mert hogy van egy-két-három ember, aki azt mondja, most szerinte én nekem nem Dósa, nem Rózsa a nevem. Annak semmi értelme nincs. És akkor a Wikipédia azt mondja, hogy engem úgy hívnak. És mi van, hogyha a mesterséges intelligencia mondja ezt, és nem valaki más? ő a köszönöm Wikipédiából szépen, akkor én dolgozik. igazából ki is megyek, és szerintem ti tök jól le fogjátok moderálni ezt a beszélgetést, mert ez egy gyönyörű átkötés Van volt egy egyébként. 5-10 percünk, simán megcsináljuk. Igen, gondoltam, hogy ha már azért jöttünk, hogy arról is beszélgessünk, akkor nagyon szívesen. Bár én leszek ma a rozsdzsarú. Én egy kicsit úgy készültem, hogy a rozsdzsarú tetted? leszek. Igen, hogy az analóg szett, tehát hogy én még azért nem vagyok ekkora elkötelezett híve a mesterséges intelligenciának, de ezt majd egy adott ponton el is fogom mondani. Jó, de egyébként lehet ez az adott pont. Tehát mondd el, hogy Na most, miért. mert erre készül már egyébként hetek óta ez megy, mert én most Akkor rosszul mondd- leszek, mondd én fogom el. elmondani, hogy nem jó. Jó, tehát videóklipekről is fogunk szerintem beszélgetni, mert most csináltunk 4 darabot is Igen, mesterséges ezt már szóba intelligencia segítségével, és hogy igen, bár ugye, ahogy te is mondtad, 89-ben alakult maga a zenekar, tehát 36 évvel ezelőtt, azóta azért a technika fejlődött annyit, hogy azért nem ragadtunk le az akkori technológiáknál, hanem követjük szinte napra készen azért, hogy mit ad nekünk az élet, és mit tudunk használni. Ugyanis ez egy kreatív műfaj, dalokat alkotni és videóklipeket készíteni, és őszinte leszek, mi nagyon szeretjük a videóklipeket, de a nagyon jó helyszínek, hátterek azért úgy kezdenek elfogyni, meg kikopni, és úgy ismétlődések vannak. És most jön a rozsdzsarú rész, igen, hogy erre még talán lehet használni, tehát a videóklipben az jó, de 1950-es években írtak Amerikában egy olyan könyvet, hogy a televízió azért lehet majd egy ilyen kis mini rákfenéje a társadalomnak, mert az az 5. fal a szobában, ami meggátolja azt, hogy te kimenj abból a szobából. És most eljutottunk a mesterséges intelligenciához, ami nem tudom már hányadik fal, de már tényleg nem nagyon találjuk a kijáratot. Tehát, hogy megint csak egy olyan valami, ami oda beszögez a székbe és a szobába. És akkor a te ötleted volt az, hogy használjátok a mesterséges intelligenciát a klippekhez? Igen, a Kuka egy igazi boomer, tehát igazából még ő tévét sem használ otthon annyira, tehát hogy ő igazából Bibliát szokott olvasgatni, meg elméleteseket, gyújtogat, és nagyjából ezzel ő el van. Tudod, milyen nehéz egyébként hagymát aprítani tévével? Persze, hogy nem használom. Hát, abszolút. Úgyhogy én mindig szeretem az új technikákat kipróbálni, kihasználni. Egyébként nagyon sok minden elsők voltunk Magyarországon, például fényképezőgéppel HD-ban mi forgattunk először, nem mi ketten, hanem a Brain és a Zed, de például az első könyvzenei DVD is a mi nevünkhöz fűződik. Tehát én szeretem ezeket az új dolgokat, az új technikákat, és nem kell tőle megijedni, nem kell azt mondani egy televízióra, hogy be fog szögezni a szobába, hanem adni fog például egy szórakozási lehetőséget. Az AI pedig egy újabb fajta zsírkréta, ami volt régen, ugye ceruza, filctól zsírkréta, és most megvan az AI. Ez is egyfajta eszköz, amivel lehet alkotni, és hát szerintem butaság lenne azt mondani, hogy az új technikákat inkább
tegyük vissza a dobozba, és a szellemet csukjuk vissza, mert ezek rossz dolgok. Nem, jóra lehet használni, meg rosszra is, mind egy ceruzát is lehet rosszra használni. De ugyanakkor egyébként van olyan című dalunk is, hogy először mindenki béna. Ez pontosan arra vonatkozik, hogy igen, mi is valószínűleg bénák voltunk, mikor először kezdtük még a reppelést, meg az egyebeket. Én úgy érzem, hogy azért még az AI nagyon sok esetben ebben a béna cipőben járkál, tehát hogy még több a hiba, több a bénaság, szerethető egyébként, szexepilje is, de azt mondom, hogy ez még eddig jó. Mert amikor már nem fogom tudni eldönteni, hogy mi az AI és mi a valós, na onnantól lesz tényleg majd lehet, hogy egy határvonal, hogy veszélyes, nem veszélyes. Igen, egyébként tegnap László Panna pont ezt mondta, hogy a videós újságíróknak a munkáját elveszi-e, és hogy ő fél attól, hogy esetleg ez viszonylag gyorsan bekövetkezhet, mert hogy az AI sokkal precízebben fogalmaz, nem bakizik bele a mondatába, viszont nekem pont ez volt az élményem, hogy egyébként a fesztiválra beküldött alkotások közül van olyan, ahol volt egy kis hiba, és nekem az pont azért nagyon tetszett, mert hogy az kicsit úgy emberibbé tette. Én is úgy gondolom, hogy a hiba is tartozik. Igen, és melyik volt egyébként az első klip azokból, amiket AI-jal csináltatok? A Paletta színei című dal, ami igazából csak egy slideshow, tehát ott AI által generált képek jelennek meg. Ez egy olyan dal, ami egy marha hosszú felsorolás, mindenféle dologról, ami mindenféle színű, és akkor jönnek szépen sorba ezek a bizonyos képek. Nem csak AI által generált kép van benne, hanem egy bizonyos, mit tudom én, százalékkal, mondjuk a fele az olyan, a másik fel az pedig ilyen stock fotó, vagy saját gyűjtemény. És itt az volt a koncepció, hogy akartátok használni az AI-t, ezért írtatok egy ilyen dalt, amihez tudtátok, vagy megvolt a dal, és utána jöttetek rá, hogy hú, ebbe tök jól lehetne használni. Vagy a harmadik lehetőség, hogy mi a témákat keressük mindig. Tehát a rap ez egy olyan műfaj, amikor lehet tényleg mondani dolgokat. Egy popdalba szerelemről énekelnek, vagy szakításról, az jó is van, úgy mindegy. De egy rap dalban ott van hely, idő, lehetőség, hogy mondjon az ember valamit. Viszont mi nem szeretjük saját magunkat, se másokat se ismételni, ezért keresünk mindig az új témákat, és ez a paletta színe igazából a szivárvány összegszínéről szól, hogy milyen sok szép szín van, és hogy új, de jó, jaj, ez meg olyan színű, az meg olyan színű. Egyfajta ilyen rácsodálkozós dolog, és egy kihívás volt az, hogy lehet-e egy dalt írni csupán csak a színekről, azáltal, hogy az ember felsorol tárgyakat, és ez mondjuk még rímeljen is meg, hogy rebbe ez valahogy hangozzék. Lehet. És akkor utána jött később a dolog, hogy ja, ehhez milyen klippet csináljunk. És ha elmegyünk, és mindent megveszünk, és levideózzuk kézbe, az egy picikét macerás, pláne, hogy van például kukás autó is benne, meg mindenféle olyan dolgok, amiket nem tudsz olyan, meg tudsz venni. Nem. A színe miatt narancssárga. Ez az egyik. A másik meg az, hogy azért mi tavaly megjelentettünk egy olyan albumot, a 19. albumunkat, ami 19 dal van rajta, és mind a 19-hez 19 naponta egy-egy új videóklippel szeretnénk így kis figyelmet generálni, mert szerintünk mindegyik dal megérdemli a figyelmet, és azt vettük észre, ez már a 90-es évek hozadéka, hogy amelyik dal klippet is kap, az nagyobb figyelmet érdemel a közönség részéről is, tehát hogy jobban odafigyelnek rá. Meg szeretünk klippeket. Mi meg szeretjük a klippeket, és azért 19 klippet megcsinálni az nagyon időigényes, pláne hogyha ilyen kellékigény is van. Még arra akartam itt az AI használata kapcsán rákérdezni, hogy a dalszövegírásban is segítséget kértek tőle, vagy abban egyáltalán nem? Eddig nem. Azt mondtuk, hogy 2024, ugye tavaly készült ez a dal, 2024-ben még nem nyúlunk az AI-hoz. De 2027-től már? Nem, 25 a fordulópont, tehát idén már valószínűleg, hát már elkezdtünk mindenféle új dolgokat csinálni, nem biztos, hogy idén meg fognak jelenni, de meg eddig is teszteltük, csak nem használtuk fel azokat, amik úgy készültek, tehát mondhatjuk azt, hogy vegytisztán humanoidok csinálták eddig nálunk az összes alkotást, a zenét, a szöveget és a videóklipet már nem, a zenét és a szöveget. És a videóklippel kezdtünk belekóstolni ebbe az AI dologba, de már például pont tegnap Kukának átküldtem egy 10 AI által generált zenét, egy ilyen ötletet, stb. Már tesztelem egyébként a rap szövegírásra is a ChatGPT-t, mert igazából mindent megcsinál, ami ilyen szöveges, vagy amit megtud. Bénácska, de hogyha az ember ügyesen jó körbe tudja írni, akkor egyébként meg azért tanul is, ebből még bármi lehet. Tehát könnyen elképzelhető lesz a lemezünk, ami csak ezzel a két ujjal fog készülni, és már nem is mit csináljuk. Meg se szólalunk benne, csak adunk utasításokat, legyen olyan, hogy vedd föl egy ilyen zenére, és szóljon egy szöveg arról, hogy. És ez mennyire lesz még a tiétek? Nem féltek attól esetleg, hogy akkor, ha ezen az útvonalon elindultok, akkor egy ponton túl már kvázi nem is ti lesztek az alkotó? Örülök, hogy a Ricsi nem többes számban mondta azt, hogy ő ki fogja próbálni. A rózsarú, végre itt van. Itt van, megjött a rózsarú. Tehát én biztos, hogy nem fogom használni a mesterséges intelligenciát szövegírásra. Méghozzá
Méghozzá Ezt azért majd nem, azért visszajátszuk egy pár. Igen? Méghozzá azért nem, mert hogy ugye ez egy tanított program, tehát mintákból dolgozik. A kreatív elme pedig soha nem mintákból dolgozik, hanem pont azt keresi, hogy mi az, ami nem történt még meg mi az, amiben ki lehet zökkenteni az emberek figyelmét, egy kicsikét mást csinálni. Úgyhogy nekem pont ez a másság, pont ez az érdekesség az, ami a kihívás, és ezért szerintem nem fogom használni soha ezt a mesterséget és intelligenciát. Pont ez a kihívás, hogy van nekem saját ötletem, és meg tudom fogalmazni, és lehet, hogy pont úgy tudom megfogalmazni, meg olyan szójátékkal, amire a mesterséges intelligencia a büdös életben nem lesz képes. Szerintem meg pont, bocs, csak egy fél szó, szerintem ilyen nincs, hogy nem képes rá. Tehát most még lehet, hogy nem, de majd képes lesz. És mindenre. Hát igen, bár én is mondjuk kicsit azon az oldalon vagyok. Régi módiak vagytok. Lehet, de hogy egyébként szerintem az, hogy alkotótársként tekintsünk rá, az szerintem egy kicsit amiatt is elrugaszkodott gondolat, mert hogy egyrészt, amit te mondasz, másrészt pedig az, hogy ha én élvezem azt, amit csinálok, akkor miért adnám ki másnak? Kényelmes. Bocsánat, ez Ez egy meg másik, kényelmes. másik dolog, hogy mi akarjuk-e használni, de hogy képes lesz rá, vagy már most képes rá, ebben biztos Hát azt vagyok. mondtad, hogy 2025-től már használjuk. Abszolút, hát átküldtem a zenéket. tegnap. Szar is. Már most bocsánat, nem lett jó. Tehát nem lett még szerelem. Egyik se. Értem. Elsőre. Mert Ö, hogy valószínűleg benned van egy ilyen eleve egy ilyen Ne. rozsarus AI csinált a dolog, ez nem lehet annyira jobb, van egyfajta előítéletvel szembe, de majd legközelebb nem azt mondom, hogy figyelj, ezt én játszottam föl. Egyébként Fuvolán. kettőtök közül te vagy az idősebb? Nem, Hát 11 de úgy nappal a néz Ricsi. ki, de úgy néz ki. Képzeld, 11 nappal idősebb. Nem csak azért gondoltam, hogy akkor neked van ez a kicsit ilyen archaikusabb gondolkodásod, te pedig így a jövő felé kacsintgatsz, és hogy Én akkor vagyok a ez- fiatal csapatban. Nem csak két kos ül itt veled szembe, Én is és az vagyok. mind a kettő akaratos, tehát hogy mind a kettőnek azért vannak szent meggyőződései, és egyenesen makacsan előre a falnak, és pont ettől jó egyébként, tehát hogy így több falat is meg tudunk döngetni. Ez jó. Állandóan döngetünk. Hétfőtől péntekig. Egyébként ez a kritikai gondolkodás amúgy nyilván alapvetően a rap stílusához is kapcsolódik, de hogy megjelenik nagyon sok más dalotokban is, és őszintén nekem az a klip, ami a Nem hiszek el semmit senkinek, az egy ilyen AI kritikának is tűnt. Hát Ez így van? az igazából nem hiszek el, az a mai világról szól igazából, hogy látsz valamit egy képernyőn, legyen az egy hír, vagy egy nem tudom, bármilyen oldal, amit görgetsz magadnak, abból szerintem most már egy jó nagy százaléka az nem igaz, amit ott látsz. És nem csak azért nem igaz, mert mondjuk mesterségesen generálták és úgy készült, hanem szimplán csak nem igaz. Tehát most nem fogjunk rá szegény AI-ra mindent. Tehát az ember az nagyon ügyesen tud füllenteni, csúsztatni, és ebből azért jön bőven szerintem. Én sokszor azt érzem, hogy semmi más nem történik mondjuk egy ilyen hírfolyamba, mint hogy mindenki próbálja a másikat valahogy becsapni, valahogy irányítani, vagy átverni. Úgyhogy a dal ez picikét erről szól, hogy minden információt, ami mostanában szembe jön, egyre jobban fenntartásokkal kell kezelni. Akár egy SMS vagy egy hívás mondjuk Hollandiából vagy Csehországból, az is már gyanús. Hát meg a másik fele, hogy most szülőként borzasztó nehéz helyzetben vagyunk, ugyanis nekem a nagyszüleim annak idején azt mondták, hogy minden igaz, amit a rádió bemondott, mert a rádió mondta be. Az én szüleim azt mondták, hogy minden igaz, ami a tévében van, mert a tévé bemondta, és láttuk. Én már nem tudom azt mondani a gyerekeimnek, hogy ami a neten van, az igaz, mert nem igaz, és ők azzal találkoznak, úgyhogy ezért nehéz egy ilyen, tehát a hit elveszett, hogy mi a valós, meg mi a nem valós, és ez egy ilyen nagyon erős kapaszkodó volt még egy csomó embernek, hogy tényleg nem kell kimazsolázni és kitúrni az igazságot egy csomó esetben, hanem kényelmesen, amit kapsz, azt elfogadod. Ez most már sokkal nehezebb. A halüktetet láttam még, az is AI volt. Mhm. Na azt nem mi és, csináltuk. Azt nem ti csinálták. A mi dalunkhoz felkértünk egy srácot, görgetjük azért mi is, hát nézegetjük, hogy ki az, aki ügyes benne, és több ügyes emberrel találkoztunk. Ő az egyik, aki a mai napig is aktív és brutál jó AI dolgokat csinál. Ő is most fedezi föl, tehát igazából miközben elkezdtünk beszélni, 3-szor vagy 4-szer változtatott programot, amivel készíti, mert hogy annyira fejlődnek, hogy versenyeznek egymással a programok, hogy ezzel már meg lehet csinálni, aztán a másikkal még nem, de hoppá, jött egy harmadik, és így gyakorlatilag írta nekünk folyamatosan, hogy ötvözi a sok AI lehetőséget. Ő a szó jó értelemben egy nagyon megszállott ilyen szempontból, tehát ő abszolút nem sajnálta rá az időt, energiát, brutálisan sok munkaóra van. És ez egyébként teljesen AI alapú, vagy ott Abszolút. mert tehát a ti fejetek is, meg minden. Most képek alapján bedigitalizálta valahogy, és próbáltam ráhúzni azokra a Hát, neten videókra. talált igazából dolgokat. Mi nem is Nem csináltunk el forgattunk semmit semmit hozzá. pluszba,
Tehát nullától a végéig mi csak maximum itinereket Nem próbáltunk is egy piciket találkoztunk adni. vele igazából, tehát gyakorlatilag minden az online térben ment a... És ő létezik, vagy ő is egy AI? Elmentek, létezik, tehát én láttam Valahova már utaltunk. Igen, meg van egy cég, aki számlát is adott, tehát valami elméletileg van mögötte. Aha, értem. De egyébként, most, hogy mondod, Ugye? bármi lehet. Már most Ilyen el se lehet fürtös, ilyen rágni. fürtös cucc volt. Hát egy szakállás, de mindegy. Ja, igen, ugyanaz, lehet, hogy csak én ide is csak ide fölrakta. vagyok vetítve. Persze. Nem hiszünk el semmit. Nem. Még egy olyan kérdésem van, hogy szerintetek 10 év múlva, vagy 15 év múlva hogy fog kinézni a zeneipar az AI Fogalmas. Nekem tükrében? fogalmas sincs. Ez amikor a általános iskolában megkérdezték, hogy most már gimnazisták lesztek, nagyjából most 14 évesek vagytok, 10 év múlva hol képzelitek el magatokat? Mi van? Majd érettségi előtt 18 évesen, na akkor 10 év múlva hol képzeled el magad? Fogalmam nincs. Ráadásul most tényleg olyan tempóban változik és fejlődik minden, hogy itt, ahogy beszéltük, 3 hónap alatt komplett fejlesztések mentek, és teljesen más programokkal generálta ugyanazt a programot, mert jött egy újabb fejlesztés, tehát hogy olyan iszonyatos fejlődés van, hogy nem tudom, szerintem az De- ujjammal, szememmel fogok pistogással fizetni, vagy nem is fogok már zeneiparra fizetni. vonatkozóan. A zenéparra pedig az van, hogy már ugye a Spotify kiadott valamikor talán 2021-re vonatkozóan egy statisztikát, hogy azt hiszem, hogy 10 vagy 15%-a volt a feltöltött tartalmaknak AI által generált. Ami brutális. Tehát igazából, ha megnézzük az elmúlt 50-100 évben keletkezett zenéket, amik fenn vannak a Spotify-on, azok nagyon sok embernek a nagyon sok-sok alkotása, és ahhoz képest ez nem is azt mondom, hogy 1-2 éven belül, de néhány hónapon belül át tud billenni, hogy több lesz már az AI tartalma a Spotify-on, mint a humanoid. Viszont ugye ezt meg is lehet úgy hackelni, hogy már nem nagyon fogod tudni, hogy ez most AI vagy nem AI. De nézzük meg azt a részét, hogy mi van akkor, hogyha mindenki megy az ABBA sikerei után. Ugye az ABBA már hologrammal csinál koncertet, tehát hogy igazából otthon vannak, kötögetnek, vagy el vannak, és mindenki rájuk tombol. Hogyha mondjuk mi is otthon tudunk maradni, és nem kell Nyíregyházától Százhalombattáig, vagy Én akkor is elmegyek. nyilván elmegyünk, megnézzük a saját Megnézzük, hogy milyen. műsorokat, de hogy De ilyen inkognitóban is, ha hátsó sor. Bajusszal. ez csak attól függ, hogy mire lesz igény. Ha a közönségnek erre van igénye, mert most már a közönségnek is másra van igénye, akár szórakozás tekintetében is, mint annó. Régen azért mentek, hogy tudjanak találkozni, tudjanak iszogatni, szürcsölgetni, és tudjanak mondjuk csajozni, tudjanak zenére táncolni, tudjanak fellépőket megnézni. Ez most már akár otthoni keretek között simán megoldható, jobbra húz, megveszi, megissza, generál valamit. Hát de közben egyedül van. Igen. És erre felé megyünk, és egyre inkább csak mondjuk koncertekre mennek, ahol már azt se igénylik, hogy élő legyen a hang, hanem mondjuk egy ilyen generált playback koncertet nézzenek végig. Ha erre van igény, nincs ezzel gond, nem becsméreljük. Nem Tehát lehet ez tudni van. egyébként. Sok esetben azt hiszi az ember, hogy majd a technikai pillanatok alatt átveszi a hatalmat. Ez is lehet, hogy csak egy 120 év múlva lesz ez a fajta dolog, hogy ennyire futurisztikus a világ, mert egyébként az emberek azért válogatósak meg szerintem, szeretik azért ezeket a ilyen kézzelfogható dolgokat is azért, tehát a fiatalok pláne. De egyébként röviden válaszolva a kérdésre, 10 év múlva még lesz Animal Cannibals. Igen, ez biztos. Nem ezt kérdeztem, de egyébként De örülök. hogy mi hogy- lesz 10 év múlva? Igen. Ez lesz. Figyelj, Jó. Tehát mi leszünk? Bármi. Mint a magyar könnyűzene egyik Álló oszlopa. csillaga. Bármi, álló oszlopa. Az. Mi még leszünk. Tehát, hogy szerintem aktívak, én főleg AI-jal fogom valószínűleg írni a zenéket, meg a szövegeket, és a Kuka meg mindig Ellenkezik. igen, ceruzával fogja írni a négyzethálós füzetbe. És mondjuk az AI-t használnátok vetítésekhez, koncerteken? Akár, vagy bármi más. Tehát, hogy mint ahogy egyébként a klipekhez. Tanulgatjuk tényleg a technológiát, és vannak olyanok, amiket mondom még egyszer, tehát hogy az elfogyó hátterek, meg a fantázia világ azért az egy nagyon nagy segítség, hogy tényleg olyan képi világot tudunk most már generálni, akár otthon egy számítógép segítségével, amit eddig csak a nagy stúdiók Amerikában nagyon sok pénzért tudtak esetleg megcsinálni. Hosszú hónapokig sokan programozták azt, hogy ez úgy nézzen ki, mi meg most 2 kattintással fél perc alatt megkapjuk a hasonló élményt. Ezt nyilván hülyeség lenne nem használni és nem kihasználni, mert ez egy jó dolog. Tehát ez egy új dimenzió, amit mi magunk nem tudunk megcsinálni. Amit én meg tudok csinálni, tehát szöveget írni, gondolkodni, azt nem cserélném még le. Kiegészítenéd még valamivel? Hát figyelj, egy klipről nem beszéltünk, talán arról esetleg még beszélhetünk, azzal, ami már meg is szűnt igazából. Csak azért akartam elmondani, hogy mennyire változik a világ, hogy van Platform a Max. dalunk, amit elkezdtem csinálni,
Én nagyjából, mert az szokott lenni általában, hogy én vagyok a videós sok esetben, a kuka meg a Meg a szép. külső szem, és egyben szép. Nice and eye. És analóg. És, Igen. és elküldtem neki egy első verziót, az nem jött be neki, meg eleve tiltakozott, nem AI, nem áll. Küldtem neki egy még jobbat, egy harmadikat, és amikor a negyediket küldtem volna, akkor az a cég az már megszűnt. Tehát vagy csődbe mentek, vagy felvásároltak őket és bezárták, és most még fejlesztik, aztán majd hozzácsapek egy másik AI-hoz. Tehát annyira így hetekkel, meg hónapok alatt változnak a dolgok, hogy azt megjósolni, hogy mi lesz 15 év múlva, csak visszakanyoltak még egyszer a jóslásra, szerintem esélytelen, de azt sem tudjuk megjósolni, hogy mi lesz egy 2 hét múlva ezen a téren, mert hogy ugye mindig a kínaiakra mutogatnak, hogy ott aztán már ott brutálisak a dolgok. Bármikor kijöhet egy ingyenes kínai applikáció, ami tökéletesen le fogja verni az összes, akár ilyen videókészítő eddigi feltörekvő szájtot. De egyébként meg tök jó kezdeményezés, amit ti csináltok, hogy egy ilyen mozis, filmes kezdeményezés, mert most, hogy már mindenkinek elérhető ez a dolog, szerintem nagyon sokan fognak alkotni ilyennel. És okostelefonnal alkottatok már egyébként? Mi voltunk Igen. ott is az elsők. Az első Full HD-ban készült videófilm is hozzánk fűződik. Megkaptuk a telefont, és leteszteltük, hogy mi az, ami jól áll neki képiekben, és ott vicces volt, mert ahhoz írtunk dalt. Tehát, hogy tudtuk az adottságait a telefonnak. Hát meg és volt tudtuk, hogy kb. 2 nagyjából hetünkre, mert tudtunk- tudtuk, hogy bejön, és mindenki elkezd majd vele dolgozni. olyannyira, hogy maguk a forgalmazók se hitték el, hogy jó, van benne talán azzal, de nem csak azzal forgattad, de csak azzal forgattuk, tehát még ők se hitték el, hogy az Ezzel a számmal című klipünk egyébként, az tényleg egy telefonnal készített videóklip. Hát akkor igazából, ha már ez a nem hitték el feljött, azt sem lehetett elinni, hogy befejezzük a beszélgetést 3 kérdéssel ezelőtt. De, tehát, hogy igazából most itt is megvezettük a nézőket, vagy én legalábbis, mert azt mondtam, hogy az utolsó kérdésem következik, szóval Ja, hát azóta nem kérdeztél. hát de, mondjuk úgy 3-at. De azt mindegy. lehet vágni. Viszont most akkor lezárjuk szerintem ezt a beszélgetést. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok és beszélgettetek velem. Szerintem tök izgi témákat érintettünk, és ha nektek tetszett ez a beszélgetés, akkor kövessétek a tartalmainkat. Sziasztok!